Jó napot, sziasztok! Mindjárt jövök. Na, sziasztok! Én Krisztina vagyok, és itt van velem Sziszi! Amúgy itt nem is halljátok, mert Sziszi kell. Egyedül vagyok. De élek. Élek, visszatérek erre a YouTube csatornára is. Fel tudok venni videókat, mert minden nap volt nálunk most dolgozat, szóval nem nagyon tudtam videót felvenni, és igazából játszani se tudtam, csak tanulni meg tanulni, és ilyen addig legközben sok minden történt, tanulás, ennyi történt, és utána játszottam Fortnite-ot, szóval úgy gondoltam, hogy lehúzom ide a popómat és játszunk egy kört, szóval 2, 3, nem tudom, hogy akarom. Szóval, ezért menjünk egy jó skinnel, mert menjünk egy jó skin, ezt Esóban adta, szóval jó skin. Ez jó skin, ez is. Ezt soha nem használtam igazából csak a túl. Jó, hát akkor legyen ez, mert ez jól néz ki. És ez a jó itt a hátulja. Ez mondjuk. Nem egy ilyen. Nem. Van ilyen golyósom. És van itt is ilyen golyósom. És ez van. Ez a baj. A múltban tele kaptam. Itt kaptam. Megvan! Jó, túloltuk. Szóval, Mode 2, aztán nem. Ez mindig a Mode 2. A Mode 3 az ez. A Mode 4 az ez. A Mode 5 az ez. A Mode 6 az mindig ez lesz. Jöjjön a buzintálás. Jó. Ez megvan, ez így lapig. Jön balfésztöröm van. És ne legyen karácsony. Fejből csak. Oké. De még be kiállasztottam. Nem tudom, hogy jól néznek ki. Szóval... Ja. Lehetne... nagyon jól néznek ki ezek a ilyen festések. Ilyen a... Ilyenen imádom ezeket a... Ilyesmi. Ez a... Shotgun. Shotgunom nem ezt kell. Shotgunom mindig egy van, ami rohadt jól néz ki rajta, és ez nem ez, nem ez. Ez. De kicsit. Ez. Jól néz ki. Ez. Nek van általában semmi. Nem tudom miért. Akkor ez. Ráveszem kéne. Better. Kis pisztolyt nem sokat használom, de legyen ez. Ilyen szutyok az viszont ez. És ja. Lobby. Amiben ne. Surf. Itt kettő ilyen természetesen is
Kettő új wallpaper, és igazából nem tudom nézni a wallpapereket, mert így kell egy wallpaper. Szóval vannak wallpaperjeim, de én nem vagyok jóba. Így. Comment. Ezeket soha nem játszottam. Cars. Van itt ilyen karom. Csak már annyit játszok velük, hogy annyit játszol, hogy nekem marha sok minden meg van, amiket úgy veszem, hogy jó. Ez itt mi? You don't know. You don't know my name, you don't know me. You don't know my name, you don't know me. Okay. Váltunk szerintem egy kört. És nem ranked. No ranked. Meg újra járt. Na, egyből rankedezni. Ja. Jó, sokan mondják, hogy fú, de jobb. PS4. PS4. Jó PS4, jobb, mint a PS5, de a legjobb gépem. És amúgy azt nem játszottam még Fortnite-ra, miután meg van monitorom. Szóval új monitorom, inkább úgy mondom. Van ott hátul már egy monitor, csak azt tönkre van, nem akar bekapcsolni. Szóval, ja. Úgy akarok Fortnite-ot dobni. De már ennyire low grafika. Ó. De már ennyire low grafika. Nem fagyom? Fagytam? Ennyire rossz a grafika? Nem ez. Grafika. Fura. Grafik. Live mode. Miért? Hány miért? Ekkor. Jó. Ez jó. És nem tudom, miért volt lehúzva. Grafikám. Nem zavarta a kétszer, hogy nem tudom. Szóval, vagyunk bele a nagy őbe. De végeztek. Ide kéne ugrani. Akkor... Nem tudom milyen neve. Ne kérdezzétek. Tudom mi? De nem tudom milyen nevű. Szóval... Várjál ki Fortnite-ozik világ. Amúgy azt még nem Fortnite-oztam, sorry. Úgy. Merre? Ez nem térkép. Ó, hát ez lesz az éppen. Ja, jó, és én is tudom, hogy mik vannak, jó. Avatar. És amúgy anime fan vagyok, szóval... Ja. Nekem jobban tetszett, amikor nem így voltak. Mert volt a tűzelem, meg a tűzelem, vízelem, szélelem. És nem teszem be az utolsó, és azt tudom, miket mondtam. De tűzelem, szélelem, vízelem. Meg... mi elem? Idékem. Hagyd meg azt a elem. Nem. Rossz kutya. Rossz kutya. Menjél vissza az asztalra. Takarodsz vissza. Nem számolt úgy, hogy azt össze is ragadni. De utána meg az emberek, hogy így támadnak. Itt félelem, mert itt pofádba szállnak. Azt mondom, hogy szerintem az osztályban mindenkit higgyenek, hogy mindenki elkezdett nem érezni, hogy hát én ilyen rangú vagyok. És mindenkit higgyenek, hogy nem én 300 óra, és azért ez 300 óra, de
ugye nem tudok építeni, mert építeni fel nem tanultam meg PC-n. Nem tanultam meg építeni PC-n, szóval idéző lehet tudni. Ez az kicsit fordító volt. Vagy így ez már benne. Ez itt a sniperünk, ez a sotik, és ez a... Nagyon jól lősz, Chávez. Lapot. Mi bajod? Szia, leszel a barátom? No, nem baj. Akkor ne. Hát azt hiszem, ezt nem megszoktam. Nem volt, lehet, hogy nem volt, hogy kell, szóval letöltöm a Fortnite-ot, és mire betöltött, addigra én megnyújtam. Egy ilyen lobby várakozás volt, és majd visszajövök én 2 év múlva, mert ez nem lesz jó. És ja. Mi lőj? Hát de mindjárt meghalok. Neked? Lőttél. Milyen jó? Pont mennyi átfél volt rá. Az a jó, hogy én tudok lőni, nem úgy, mint te. Ha-ha! Szerencsés, mert hogy most nem üzőm volt, nem volt noszkópom. És nem noszkóp voltam, mert... Igen. Az végtelen, nem? Ez csak egy. Meg öt. Jó. Nem, ezt meg tudom. Igen, az nekem. Meg ide visszük. Így jön. Meg ott vagy. Itt benne vagyunk a körben. Benne! Beszállok a vonatba. Mindig ide. Sietünk, mert fel kell szállni a vonatra. Nem vonat. Ez ott mi? Vállapom. Gyere Csóni! Hello Clark! A víz közepén. Hello Clark! Gyere! Előle másik. Mit lesz? Igen, rád lőnek főni. Az szépen lősz. Szépen lősz főni. Hittem, hogy meg fog halni, de megöltem. Ó, szörpike, hát itt mindig van ócskát, ezt visszük a szervezetünkbe. Tehát ezt ki nem hagyjuk. Ezt is visszük be a szervezetbe, akkor nem. Nem szártolgatsz. Ez egy kicsit rossz ötlet volt. Rám támadni egy kicsike hápicskával. De elfogadjuk. Kicsi volt a HP. És 62 HP.
szép amúgy. És így hallja. És így elgondolkozok, hogy merész. Azt sem tudtad, hogy ki a szent szar vagyok. Hogy mennyire jól játszott. És rám támad. Ez merész. Tapsot neki! Ja. Stick the landing. És meghalt a... Nem, sírem. Most se tudod, ki vagyok, szia! Én meg én nem tudom, hogy te ki vagyok. Az a baj, az egy Mark, és azt mondom, ez meg... Mit szoktak mondani? Jó. Oké. Felvesszük. A megfitet visszük. Ez jelen van. Jelen vagy nem kell. Ezt meg felszívtam az orromon át. Jelen van. Ja, ugye ez így. Na. Akkor. És amúgy csak én vagyok ez a régi módú fegyverek? Na gyere. Oda húzzunk. Oda húzzak. Már megyek. Nem tudom mi van. Én oda megyek. Nem fogom robbantani valamit. Ja, ez a baj, nem volt itt nekünk. Hú, felcsesztem az évet. Nem hiszem, hogy tudom, hogy így. Hát akkor ne. Elnyerte. Elnyerték. Mi akartam, hogy erről jönnek? Nem, akkor illeti, hogy ki történik. De mindenki ide akar tenni, de nem sem. Jönnek. Itt a Szent van. Itt nincs senki. Próbálom. Nézd meg. Oké. Oké, aztán. Zavar, nincs darab. Csak shopping. Nem van jó. Oké. Kezd meg is sok. Viszem az aranyat, kidoklak, ezt is viszem. Shopping. Úgy. Ja, ez a három. Ez a baj. Ja. Menjünk rá. Ah, cap. Miért vagyok ott? Ja. Jó. Oké. Ja, fejem. Szóval, most már nem kell arra elmenni. Deal damage to... Deal damage mit ingelek, csak... Hát megnyerem, jó? Ha meg tudom. Nem még kerekezve? Sincs közel egy kerekezve, szégyen. A motor az gyorsabb, viszont jobban tudom, hogy lehet csatolni. Ez nem jó. Hol lőttek? Jó napot! Meghoztam a kenyeret! Meghoztam. Jó, és eszem. Jó? Jövőben meglátjuk. Hamarabb. Azt is, hogy nem tudok lőni.
Oké, le tud lőni. Azt a rohadt. Nem jó. Vagy incses, azt mondom én. Le tud. Weiter nicht. Ez a felfelé. Mi? Ütjünk! Na jó, ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!